volt? Hol nem volt? Volt egyszer egy szegény ember. Annak volt egy lova, egy kosa, meg egy kocája. De hát nagyon szegény volt. Elhanyagolta ezeket az állatokat. Nem adott nekik enni. Hát ezek a nyavajás állatok, szegény párák úgy le voltak rongyosodva tavaszra, hogy alig bírtak járni. A gazda felmérgelődött, azt mondta, no, nem ettetek, miért nem hisztatok meg? Na most takarodjatok ki, egyen meg a farkas. Hát szegény állatok hisztak volna, ha lett volna mitől, de hát nem kaptak enni. Hát kezdtek kikullogni a kapun. És ott állt, ott olálkodott a farkas. Hallotta, hogy mit mondott a gazda. Odaugrott a ló elé, mert az jött elé. És azt mondja neki. Ho-ho-ho! Megállj, te farkas! Hát a gazdád nekem ígért. Állj meg, hogy egyelek meg! Na azt mondja a ló. Há, farkaskoma, hát te nem látod, hogy hogy nézek ki? Hát a bőröm lötyög, a csontom zörög. Mit akarsz enni rajtam? Na várd meg, menjek ki a havasba, lakjak jól, egyek egész nyáron, úgy meghízok. Na aztán akkor lesz, mit egyél rajtam? Hát jól van, egyezett bele a farkas. És már jött is utána a koca. Azt mondja neki is, hogy hallod-e te? Állj meg, egyelek meg, mert a gazdám nekem ígért, gazdád nekem ígért. Azt mondja a koca, jaj, te farkas, hát megehetnél, de mondd meg, nem látod, hogy disznó létenre, a bordáimon forulyázik a szél, hárfázik a szél. Jaj, hát várd meg, amíg jó meghízok, s még talán malacom is lesz, akkor aztán megehetsz. Hát jó van, azt mondja a farkas, de hallod-e, te farkas, mikor jövök, itt legyél. Jó, jó, ne búsulj, mert várlak. És arra jött utána a kos. És mondja annak is, hogy állj meg, te kos, egyelek meg, a gazdád nekem ígért. Ja, menjél, te farkas, hát te nem látod, hogy nézek ki? Hát zörög a csontom, mert lötyög a bőröm. Hát nézd meg, milyen gyapjam van. Tiszta szégyen. Hát várd meg, hogy menjek ki a havasba, s lakjak jó, s egyek jól egész nyáron, akkor aztán, amikor meghíztam, minden falás jó lesz belőlem. Na, azt mondja a farkas, hát jól van, menjetek, de aztán erejétek vissza. És arra beült egy bokor alá, és mit gondoltok, egész nyáron koplalt, tartogatta a hasát az őszi lakomára. Jaj, de még álmában is, malackákkal álmodott, meg nagy kövér lovakkal, meg szép, göndörszőrű kosokkal. A nyála folyt, ide figyeljetek. A nyála csorgott, nyalogatta a száját. Na, eltelt a nyár, és megérkezett az ősz. Süpegettek lefele, kocogtak lefele a havasról. Elől jött a koca. És mit gondoltok? Döcögött a nyomában. Hát, kis malacka, olyan szép göndörmalackák voltak. Azt mondja a farkas. Hát jó, hogy jöttél. De jó, hogy erre jöttél vissza. Hát, hogy ne jöttem volna? Hát megígértem, hogy itt jövök. Na, álljatok meg akkor, hogy egyelek meg. Nyugodtan megehetsz, farkaskoma, de ide figyeljél. Ezek a kicsi malackák nincsenek megkeresztelve. Hát el kell vigyem a paphoz. Volna szíved megenni úgy, hogy nincsenek megkeresztelve. Jaj, dehogy is. Hát hamar vigyed a paphoz. Na jó van, farkaskoma, gyere csak ide, megsugom, hogy mi lesz a malackák neve. Tarts csak ide a füledet! Azzal a farkas oda tartotta a fülét. Na, ennyi kellett. Megfogta, megrázta, még a kicsi malackák is oda mentek. Jó, megharabdálták. Hát ide figyeljetek, a farkas! Szégyen szemre, el kellett meneküljön. Jaj, fogta a hátát. Istenem, hogy megcsúfoltak ezek? Na, de nem baj, mert jön a... Jön a kos! Jött is, de ide figyeljetek! Olyan szép szőre volt, úgy kikerekedett. Olyan fényes lett a szőre, hogy messziről csillogott a napsütésben. Na, s jött közelebb, s mondta neki a farkas, jaj, te kos, de jó, hogy itt jöttél.
Te is ne csúfoljál meg, mint a malat, mint a disznó. Dehogyis, hát ha meg akartalak volna csúfolni, nem jövök errefele. Na, hát álljál ide akkor, hogy egyelek meg. Azt mondja neki a kos. Ho-ho! Állj meg, nem látod, milyen szép a... Milyen szép gyapjam van? Hát ezt volna a szíved összeszaggatni, megvérezni? Ó, dehogy. Na tudod, mit mondok, farkaskoma? Itt álljál meg, jó, tárts ki a szádat, hunyd a szemedet, és én majd messziről megiramodok, és beleszökök egyenesen a torkod közepébe. Jó lesz-e? Jó. Na de ahogy behunyta a szemét, mit gondoltok? A kos nekiramodott, és feldöfte úgy, hogy 66-ot bucskázott. Na, annak se kellett koshús többet. Na, de alig ment, alig tudta összeszedni magát. Már érkezett is ilyen lódobogást hallott. És azt mondja, na, de most már ezt el nem szalaszthatom. És azt mondja, megállj, te ló! Te nem fogsz engem úgy megcsúfolni, mint a többiek. Ja, ha mi mondod ezt, farkaskoma? Hát, hogy csúfolnálak meg? Hát nem jöttem volna erre, hogyha meg akartalak volna csúfolni. No, akkor álljál ide, hogy kapjalak be. Himhumham. Hát várjál, mindjárt bekaphatsz, himhumham, csak. Egy baj van. Hát lakodalom van a faluban. És én meg kell hordozom a mennyasszony. Jaj, ezt én már nem veszem be. Figyelj ide, te ló, én ezt már nem veszem be. Engem te nem fogsz megcsúfolni. Hát ha nem hiszed, üljél fel a hátamra, gyere, menjünk be a faluba. Na, azzal felült a farkas a ló hátára. A ló, abban a pillanatban, úgy eliramodott, lába se érte a földet. Egy szosszanásnyira benn volt a faluba, s hát mit gondoltok? Ki volt állva a násznép? Ott volt a mennyasszony, a vőlegény, az ipam, az a napam. Mindenki ott állt sorba, és elkezdtek kiabálni. Né, a lovagló farkas! Né, a lovagló farkas! És mind kaszára, kapára, fejszére kaptak, ide figyeltek. És oda mentek, és úgy kezdték püfölni szegény farkast, hogy az alig tudott elmenekülni. Na de futott is, hetet hét határon át, húzta a lábát, vérzett az oldala, a feje. És ahogy beért az erdőbe, képzeljétek, ott volt egy favágó. És ilyen csutakokat szedett ki a földből, és gallyakat gyűjtögetett. Meghallotta ezt az égtelen zenebolát. Mit gondoltok, mit hallott? Hát úgy üvöltött a farkas, mint akit nyúznak. Hogy üvölt a farkas? Hát a szegény favágó se tudta, hova bújjon el. Hamar bébújt egy fa mögé, és hát a farkas nem pont oda rogyott le. Ott kiszuszogta magát, szuszogott, szegény ember reszketett a fa mögött, hogy vajon mi lesz vele most. Észreveszi a farkas, de a farkas azt mondja, hát, hogy engem így megcsúfoljanak. Hát ennyi eszem legyen, hát így átjárjon az eszemen. Egy egyszerű koca, meg egy ló, meg egy kos. Hát meg is érdemelném, hogy jó, fejbe üssön most valaki. Azt mondja a szegény ember a fa mögött, gondolj, hát ha csak ennyi hiányzik. És szívesen megteszem. Fogta a felszefokát, sup! Nagyot koppintott a farkas fejére. Erre a farkas elkezdte simogatni a nagy búbot a fején. Hínje, milyen világ van! Hát, az ember még csak nem is tréfálkozhat. Hát ez így volt. Mese volt.